120 000 lakosú nagyváros Győr a Kisalföld gazdasági, kereskedelmi, közlekedési és kulturális központja és az ország egyik ipari fellegvára. A műemlékekben gazdag településnek, az ország nyugati kapujának a nevét elsősorban textilipara és gépgyártása tette ismertté itthon és külföldön egyaránt. Különösen a felszabadulás után az elmúlt évtizedekben fejlődött sokat a város, épültek új városnegyedek, lendült fel a termelés, a textilipari, az építőipari, a járműipari, a gépipari, a mezőgazdasági termékeket feldolgozó ágazatokban. A városnak ez a fejlődése, valamint nagyvárosi szerepe kívánta meg, hogy az ipar fejlődésével párhuzamosan összhangban fejlődjenek kulturális és oktatási intézményei is. Ennek az átfogó fejlesztésnek a részei a Népköztársaság elnöki tanácsának 1968-ban hozott törvényerejű rendelete, valamint az ezen alapuló kormányhatározatok, amelyek szerint a közlekedésépítési, távközlési üzemmérnökök képzésére műszaki főiskolát kell létrehozni Győr székhellyel. A város egyik legszebb részén, Révfaluban jelölték ki az új felsőoktatási intézmény, a közlekedési és távközlési műszaki főiskola helyét. A bontási munkák 1970-ben kezdődtek meg a Mosoni Duna melletti területen. Megjelentek a földmunkagépek, gyors ütemben simították el a terepet, hogy helyet adjanak a 120 000 köbméternyi feltöltési anyagnak. A feltöltés a Dunamedréből hidromechanizációs technológiával történt. Ennek a haszna kettős volt, mert a munkával segítették a folyó egyébként is nagyon eliszaposodott medrének kotrását, tisztítását, és a mederből olyan anyagot nyertek, amelynek 90%-a kitűnő homokos kavics. A Győr megyei állami építőipari vállalat 1971 tavaszán kezdte meg az építkezést a 7,5 hektárnyi területen. Ugyanez év július 23-án pedig dr. Csanádi György közlekedés és postaügyi miniszter elhelyezte az alapító oklevelet, valamint a dokumentumokat tartalmazó hengert, az alapkövet a főiskola első tanulmányi épületének alapjában. A miniszter beszédében hangsúlyozta a város fejlesztésének fontosságát, amit az ország első műszaki főiskolájának Győrbe telepítése is bizonyít. Dr. Polinszky Károly az üzemérnök képzés népgazdasági szükségességét és a főiskola szerepét emelte ki. A város segítő, a főiskolának otthont teremtő szándékát igazolja, hogy a legkedvezőbb területet biztosította az intézmény számára, amely a távlati fejlesztéseket is lehetővé teszi. A Mosoni Duna által határolt szépfekvésű terület természeti környezetével ideális légkört teremt a hallgatóknak. A középület tervező vállalat, valamint a Kohó és Gépipari Minisztérium tervező irodái Révfalu távlati fejlesztésére is gondolva készítették el a főiskola terveit, amelyek építészeti szemléletükkel irányt mutatóak.
Az előre gyártott elemek készítéséhez szükséges üzem a helyszínen épült fel 6000 négyzetméteres területen. Ezzel párhuzamosan megkezdődött az épületek alapozása jumbo földmunkagépekkel. A talajviszonyok miatt valamennyi épület kút alapokra került. Az épületeknél monolit vasbeton szerkezet volt az indítószint. A zsaluzás a nyersen hagyott felületek gyalul-deszkából, illetve acélsablonokkal készült. – 18 méter fesztávú emeletközi födémek hazánkban addig még nem készültek, és Európát tekintve is egyedülálló vállalkozásba kezdtek a tervezők és kivitelezők, amikor elhatározták, hogy felsőoktatási intézménynél alkalmazzák ezt a megoldást. A nagy fesztáv a flexibilitás előfeltétele volt. A T-födém elemek gyártásánál különlegesen nagy szilárdságú acélbetéteket használtak fel, melyeket betonozás előtt rendező elemekkel láttak el. Ezt követően megfelelő erővel megfeszítették. A beton megszilárdulása után a feszültség megmaradásának érdekében nagy erejű feszítést alkalmaztak, melynek megmaradását hasított kúpos gyűrűk biztosították. A próbaterhelések, amelyeket részben beépített állapotban végeztek, kitűnő eredményt hoztak. A próbaterhelés hatására az elemek íveltsége éppen kiegyenlítődött, és még 50%-os túlterhelésnél sem keletkeztek hajszálrepedések. A 8 napig tartó terhelés megszüntetése után a maradó alakváltozás 1,5 mm-nél kisebb volt. A gyártás utáni alakváltozások és a terhelés hatására történő lehajlások a műszaki előírásokat kielégítették. A 3 kollégiumi épületet ugyancsak monolit vasbeton fogadószintről indítva házgyárban készült panelekből szerelték össze. A kollégiumok a diákok igényeit korszerű módon elégítik ki. Külsejük is eltér a szokványos házgyári épületek megjelenésétől. Valamennyi épületnél érvényesült a tervezés alapkövetelménye. A homlokzat nyersbeton, amelyen csak a fém és az üveg jelenik meg. Egyébként egy-egy kollégiumot 6 hét alatt szereltek össze.
Az előregyártó telep és a kivitelezés között szoros összhang alakult ki, és ez a nagyfokú gépesítésnek volt az eredménye. A betonkészítés az előregyártó üzemben programozott volt. Elba típusú gépkomplexum készítette a különböző betonfajtákat. Az előregyártott szerkezetek összeszerelése már gyorsan történt. A munkamenete és pontossága a külföldi és a hazai látogatók elismerésével találkozott. A kivitelezésben a folyamatos építésszervezés igen nagy jelentőséget kapott. Olyan ütemben készültek a fogadószintek, mint ahogyan azt az előregyártó üzem termelése megkívánta. A tanulmányi épülettömb földszintjén az auditorium rendszerű előadótermek, az aula, a tornaterem, az első és második emeleten a rajztermek, a konzultációs termek, a felsőbb szinteken az oktatást ellátó osztályok helyiségei kaptak helyet. A méretrend kiválasztását az oktatás szükséglete határozta meg. A tervezők 1,5 méteres munkahely modult választottak, és ennek alapján tervezték meg a tanulmányi épület valamennyi helyiségét. A 18 méterenként elhelyezett páros tornyok váltak a tanulmányi épületek vertikális szerkezeti elemeivé, egyben a nem változó funkciók területeivé. Az épületek szerelésével párhuzamosan történt az elemek gyártása az előregyártó telepen. Első ütemben 4 hatalmas épület készült el, melyek berendezve várták a hallgatókat. ...1974. szeptember 13-án az elnöki tanács elnökhelyettesének és a beruházásban érdekelt miniszterek jelenlétében Fok Jenő miniszterelnök adta át az első építési ütemeredményét. Ezt követően még 3 évi, jól szervezett, összehangolt munkára volt szükség ahhoz, hogy miközben az elkészült épületekben már az oktatás folyt, befejeződjön a főiskola építése. 1977 őszére a tervezett határidő előtt fejeződött be az építkezés. A 7 év alatt elkészült a 4 tanulmányi, a 3 kollégiumi, a 4 laboratóriumi és az igazgatási épület, valamint a konyha és az étterem. Az 1977. szeptemberi évnyitón 2600 nappali és levelező tagozatos hallgató, több mint 600 oktató és egyéb dolgozó kezdte meg a tanévet. A közlekedési és távközlési műszaki főiskola nem csupán az épületek tervezésénél és kivitelezésénél hozott újat, hanem a főiskolai oktatás szervezeti felépítésében is. Az országban itt vezették be először az intézeteken és osztályokon alapuló oktatási szervezetet a hagyományos tanszéki kari rendszer helyett, és ez hatékonyabb oktató-nevelő és tudományos kutatómunkát tesz lehetővé. A közlekedés építési, a közlekedés gépészeti, a közlekedés és postaüzemi, a távközlési és automatizálási intézetben, valamint a műszaki tanárképző osztályon összesen 13 szakon képeznek üzemmérnököket és műszaki tanárokat. Az üzemmérnök képzés fontos és elengedhetetlen területe a gyakorlati oktatás. A hallgatók a 3 éves képzési idő alatt tanulmányi idejüknek mintegy felét gyakorlati ismeretek megszerzésével töltik. Munkájuk nagy részét a korszerűen felszerelt, összesen 8500 négyzetméternyi területen lévő laboratóriumokban végzik.
Itt gépek, műszerek, berendezések állnak a hallgatók rendelkezésére, olyan szemléltető és tényleges munkavégzésre is alkalmas eszközök segítik az oktatást, amelyek az ország üzemeit tekintve is ritkaság számba mennek. A gyakorlati oktatás magas színvonala a legfontosabb biztosítéka annak, hogy a főiskola nem csupán elméletileg képzett, hanem a korszerű műszaki technikát is ismerő és alkalmazni tudó üzemmérnököket ad a népgazdaságnak. A laboratóriumok jó technikai felszereltsége, az oktatók felkészültsége biztosítja többi között, hogy olyan mérésekkel, vizsgálatokkal segítsenek az ipari üzemeknek, vállalatoknak, amelyeket azok nem, vagy csak nagy költségek és hosszadalmas előkészületek után lennének képesek elvégezni. A főiskolán az oktatók eddig 2 olyan műszaki alkotást dolgoztak ki, amelyekre az Országos Találmányi Hivatal szabadalmat adott. A tudománypolitikai irányelveknek megfelelően a főiskola oktatói az országos és tárcaszintű kutatási főirányokban és célprogramokban meghatározott és a vállalatok által megrendelt kutatásokat is végeznek. Ezek a kutatások egyben segítik az oktatandó ismeretanyag állandó korszerűsítését, fejlesztését. A hallgatók korszerű tudásanyagát számítástechnikai ismeretekkel is bővítik. Ennek a célnak a kielégítésére, valamint a főiskolán folyó tudományos munka segítésére létesült az R20-as géppel felszerelt számítóközpont. Az üzemmérnökök elméleti felkészítésének elengedhetetlen műhelye a több tízezer kötetes műszaki könyvtár, amely több száz magyar és külföldi szakmai folyóirattal áll a hallgatók és az oktatók rendelkezésére. A főiskolás fiatalok testedzésére a tornaterem, a sporttelep, valamint a kollégium melletti kosár- és kézilabda pálya nyújt jó lehetőséget. Ezek egyformán szolgálják mind a tömegsportot, mind a versenysportot. A
főiskola beruházása az eredeti tervek szerint 9 évvel az alapító törvény erejű rendelet kiadása után az 1977-78. Tanév kezdetére lényegében befejeződött. A tervező középülettervező vállalat, a beruházó KPM Oktatási Beruházási Felügyelőség és a generál kivitelező, a Győr megyei állami építőipari vállalat 1977. október 28-án adta át ünnepélyes keretek között az egész létesítményt az oktatási miniszternek. Az átadási ünnepségen részt vettek Acél György, a politikai bizottság tagja, a kormány elnök helyettese, dr. Ábrahám Kálmán és Polinszky Károly miniszterek, Urbán Lajos államtitkár, Hári Béla, a megyei pártbizottság első titkára, dr. Lakatos László, a városi pártbizottság első titkára, minisztériumi, megyei, városi, politikai és állami vezetők, a hazai és külföldi egyetemek és főiskolák, valamint a tudományos élet és a szakma képviselői. Dr. Polinszky Károly oktatási miniszter beszédében üdvözölte az ország egyik legnagyobb és legkorszerűbb főiskoláját, amely jó bázisa a közlekedési és távközlési üzemmérnök képzésnek és tudományos kutatásnak. Hári Béla a megyei és a városi párt és állami szervek nevében köszöntötte a főiskolát létrehozó munkásokat és mérnököket, sikereket kívánt az oktatóknak, hallgatóknak. A vendégek az ünnepség után megtekintették a létesítményeket. Tanúi lehettek, hogy az oktatók és a többi dolgozó az új főiskola falai között 1974 óta sikerrel rendezkedett be korszerű üzemmérnök képzésre és tudományos munkára. A főiskola Győr megyei város politikai, társadalmi, kulturális és tudományos életének szerves része, a közlekedésnek és hírközlésnek egyre szélesebb körben ismert szellemi bázisa.